Sziasztok, srácok és lányok, én Battinator vagyok, és ebben a videóban végre eljutottam Törpszíbe. Sajnálom, milyen későn jött a videó, csak bocsánat, csak amíg még a hangom is hallhassátok, még eléggé beteg vagyok. Csekkoljátok le, és akkor mire várunk? Pörgettek egy fruitot. Első szíben spint kaptunk, második szíben spin kaptunk, most mit fogunk kapni? Nézzük meg! Gyerünk! Amúgy előbb spamoltam erre le egy ripindrát. Addig. Rubber. It's alright, like... Rubber. Ez eddig a legjobb. Szík közül. A gyerekek, ez jó. Oké, gyerekek. Oké. Jó van, ennyit akartam. Sziasztok!